Ciao a tutti! Üdvözlünk mindenkit a La Casa Grotta csatornán. A múltkor a Scannoi tónál jártunk. Most bemutatjuk a tótól nem messze fekvő, nagyon hangulatos kis települést, Scannót is. Scanno Abruzzo régió közepén, az Appenninek hegyei között bújik meg. Körülbelül 1700 állandó lakosa van, de nyaranta rendszeresen benépesül turistákkal. Legfőbb vonzerejét középkori hangulatú szűk lépcsős utcái, vakolatlan vagy málló vakolatú kőházai, a 2000 méter magas hegyek és a szív alakúnak mondott Scannoi tó közelsége jelentik. A település 1050 méteres magasságban épült, magasabban, mint Magyarország legmagasabb pontja a Kékestető, és jóval magasabban, mint Magyarország legmagasabban fekvő települése, Mátra-Szent Imre. Klímája ennek megfelelően hegyvidéki, hűvös, jellemzően párás. Itt télen még most is gyakrabban esik a hó, mint Olaszország nagy részén, ezért a téli sportok szerelmesei számára is vonzó célpont. Hát kérem, ez Scannó belső utcácskája. Macelleria. Macelleria az a hentes bolt. Ja, azt hittem, hogy itt lehet macellériát kapni. Jogárt, ez meg egy joghurtos, fagyizós. És ahogy jól látom, kirándulásokat is hirdetnek. Ez meg ilyen varrós, vagy valami ilyen hölgy. Igen, és itt egy ingatlanos iroda. Hát jó helyen, mert ha fölnézünk, akkor szép ingatlan van fölötte. Híres a jellegzetes gyapjúszövetből készülő Scannoi népviselet, amire a helybeliek nagyon büszkék, és ünnepeken, fesztiválokon, esküvőkön még ma is szívesen öltik magukra. Szép kis lapos tetejű kalpag. Segítette a kosárcipelést, meg a vízes edény cipelést. Hát, na igen. A bárányos takaró. Ez nagyon olyan, mint az anverzai. Igen, gyűjteni a maci kollekciómat minden városból. A falu egyik legidősebb lakója, a 94 éves Margherita Ciarletta, azzal vált híressé, hogy minden nap viseli a hagyományos hétköznapi népviseletet, ami miatt l'ultima reginának, vagyis az utolsó királynőnek is nevezik őt. A turisták szeretnek vele, mint helyi hírességgel közös szelfiket készíteni. Az Index nevű magyar hírportálon is találhattok egy frissen megjelent cikket róla és a Scannoi népviseletről. A linket betesszük a leírásba. Mi vagy te? Egy bari. Egy bárány. Ott szaladtak a bárányok. Egyébként szép ez az utca, nézd csak. Melyik? Ez itt. Úgy érzem magam, mint tudod, a Snape a Harry Potterből így. Láthatatlanná tevő
nem láthatatlanná tevő, ő csak süvít vele. Snape csak süvít vele. Hát. Ha láthatatlanná lenne, akkor nem látna. Nem is látlak. Mert hol vagy? Hát látod, hogy ott vagy? Én nem látlak. Én sem láttam. Nem vagy ott. Na látod. Na látod, hogy nem látod. Mhm. Szép. Érdekes, hogy nincs felirata. A napóráknak szokott ilyen. Széles körben ismert volt a scannoi aranyművesség is, a település ennek is köszönhette korábbi gazdagságát, ami visszaköszön sok épületen és a templomok díszítettségén. A mai napig számos kis üzletben lehet kapni a hagyományokon alapuló, díszesen megmunkált ékszereket. Ma már persze nem csak aranyból és ezüstből készítik ezeket. Meg itt is a formák. Ezek a sütőformák. Kis ajándék. Látod, ez is villanyos, mert ott van bent a... Hát ilyen kofrik, mint a gyakorlatilag. Hello. Scannót nevezik a fotósok falujának is, mert több híres vagy híressé vált fotóművészt megihletett a település időtlen hangulata, az itt élő emberek egyszerűsége és közvetlensége. Olyan fotósoknak köszönhetően, mint Henri Cartier-Bresson, Mario Giacomelli vagy Hilde Lotz-Bayer, Scannó bekerült a 20. századi fotográfia történetének ikonikus helyszínei közé. A
A Fotográfusok faluja címmel indítottak egy turisztikai projektet, aminek az információs weboldalát érdemes felkeresni. A linket megtaláljátok a videó alatt a leírásban. A Castrovalva kapcsán emlegetett holland grafikus művész Maurits Cornelis Escher is megörökített egy jellegzetes Scannói utcaképet 1930 körül Abruzzói körútja során. Menjél csak. Ez nekem jó, hogyha... micsoda kapuk. Ez gyönyörű régi kapu. Strada del Vallone. A Vallónok utcája. Hú, micsoda piac van itten. Azt a nagy virágtömeggel. Jól néz ki nagyon. Lányok, itt a kávé is. Szép háttér is van. Szép a háttér is, előttér is. Meg lehet szépíteni az ilyen elektromos kötődobozokat is. Azért van hangulat. Scannó legrégebbi temploma valószínűleg a 11.-12. században épülhetett. Bejárati homlokzata a jellegzetes abruzzói román stílus jegyeit viseli magán, 3 kapuja van.
templom belső háromhajós, gazdagon díszített barokk stílusú berendezéssel, fából faragott szószékkel, festett mellvédő karzattal, kőintarziás burkolatokkal. A templom kápolnájában őrzik San Costanzo ókeresztény püspök Capri védőszentjének ereklyéjét. Az oszlopokon feltárt középkori freskó töredékek és a templom kapuján a persejként használható koponya faragványok teszik még különlegesebbé ezt a szép templomot. Perselyek egyébként, mert ott van a nyíláson. És nem esik ki a szemén? Fejtetőjükön. És látod, ez még praktikus, mert ha zárva a templom, Akkor is tudsz adományozni. adományt adni. Igen. Alkonyat, szép fényekkel. Szia, Emma, elfáradtál? Igen, de nem figyelmes. Hát, nézd csak, ilyen macit ettél a múltkor. Igen. Ah. Scannóta közelében található tóval együtt az Olaszországgal foglalkozó abruzzoi turisztikai oldalak a top 10 legjobb látnivaló közé sorolják. Idén nyáron mi is kétszer fölkerestük a tavat is és a várost is, mivel nagyon közel van Anversához, olyan 16-17 kilométernyire, és a helyi buszjárat az fél óra alatt oda visz minket egy ilyen nagyon szép, kanyargós, gyönyörű fekvésű úton a Sagittario patak völgyében, amit már szintén bemutattunk nektek. Keressétek vissza a videóink között. Júliusban kettesben voltunk Zolival egyszer, és utána augusztusban Emmát is elhívtuk, és ő is eljött velünk megnézni a tavat és a kisvárost. A tavat először a Sant'Egidio kápolnától néztük meg, azután a hivatalos kilátóponttól is. Ezt a videónkat pedig megnézhetitek valahol itt, ide kattintva. Ha tetszett az epizódunk, akkor lájkoljátok, ha még nem tettétek volna, akkor iratkozzatok föl. Lehet csengőgombot nyomni, meg lehet kommentelni, szintén oda lent a videó alatt, komment szekcióban, és tartsatok velünk legközelebb is.
találkozunk a következő videóban. Sziasztok!